Prohászka Béla már egészen korán, kisgyermekkorában eldöntötte, hogy szakács lesz. A kézjegyben azt mondta, sikerült elérnie kitűzött céljait. A Venesz-díjas mesterszakács csapatversenyzőként többször dobogós lett az olimpián. 1998-ban már akkor első ízben az Erfurti olimpián, tehát részt vettem, mint a magyar nemzeti válogatott tagjaként. Ott bronzérem és ezüstérmet kaptunk. Majd későbbekben a Hungest Hotelsnek voltam a csapatkapitánya, különböző Európa-bajnokság, világbajnokság, Európa kupákon, világkupákon, tehát vettem részt. Mondhatom, hogy Chicagótól, Bangkokig, Glasgow-tól, akár Erfurtig. Ezek olyan tapasztalatokkal virágoztak föl, ami számomra eldöntöttem, hogy a legnagyobb csúcson szeretném majd én abba hagyni. A gasztronómia csúcsát számára az olimpiai aranyérem jelentette, amit 2008-ban egyéniben szerzett Erfurtban. Sikereiért ma is hálás Gyulának és oktatóinak, akik hozzásegítették karrierjéhez. Hála Istennek egy olyan nagyon jó kis csapat volt, ahol tanuló voltam, ez a Gyulai Park Hotel, és itt azért meg szeretném említeni Parász Kativadar, Blindás János, dr. Tóth József nevét, akik engedték is utána tehát az útjaimat, szakmai utakat, mert tőlük kaptam tehát egy olyan lehetőséget, hogy a szakmának tehát nem csak a tükörtojás rántott szelet sütése, hanem annak a különlegessége, annak a rangját is megtanulhattam. Prohászka Béla paprikás csirkét ajánlott a nézőknek, amely könnyed és gyorsan elkészül, így nagyszerű választás akár ebédre vagy vacsorára. Elmondta, az elkészített étel amellett, hogy incsiklandozó, esztétikailag is csábító kell, hogy legyen. Számára a legnagyobb elismerést az elégedett fogyasztó jelenti.